Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi van, ha minden döntésed egy új világot hoz létre? Miért nem értjük a kvantummechanikát valójában? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a kvantummechanika legmélyebb rejtélyeiről fogunk beszélni. Mégpedig arról, miért tűnik úgy, hogy hiába a számítási siker, mégsem értjük igazán, hogyan működik ez az egész. Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy van egy szabályrendszered, ami minden látszólagos varázslat nélkül működteti a világot, számítógépet, napfényt, vegyületeket, lézert, GPS-t, sőt a testedet is. Ez a rendszer a kvantummechanika, és most kapaszkodj meg, a világ legjobb fizikusai szerint valójában nem értjük, mi is ez pontosan. Hihetetlen, igaz? Pedig ez nem holmi összeesküvés elmélet, hanem maga a modern fizika egyik legkínosabb vallomása. A kvantummechanika matematikája lenyűgözően pontos, olyan szinten, hogy például az elektron mágneses momentumát 15/10 jegyig egyezik a méréssel. És mégis, ha megkérdezed egy fizikust, de mit jelent ez az egész valójában, jó eséllyel csak megvonja a vállát. Richard Feynman. A kvantummechanika egyik legkarizmatikusabb elmagyarázója azt mondta: azt hiszem, biztonsággal kijelenthetem, hogy senki sem érti a kvantummechanikát. És ezt nem cinikusan értette, inkább dühösen, mert úgy érezte, hogy valami fontos dolog csúszik ki a kezünkből. És ő legalább bevallotta. Mások inkább úgy csinálnak, mintha minden rendben volna. De miért alakult ez így? Miért használjuk nap mint nap ezt az elméletet, ha közben nem is értjük a valóságos tartalmát? Az egyik oka történelmi. A kvantumelméletet az 1920-as években építették fel, amikor egy csomó nagyágyú, Einstein, Bohr, Heisenberg, Schrödinger, Dirac igyekezett értelmet adni a mikroszkopikus világ szeszélyeinek. Az elmélet működött. Túl jól, és mint minden sikeres praktikus eszközt, ezt is elkezdték úgy kezelni, mint egy fekete dobozt. Beírod az inputot, kijön a jóslat, kész. Ez a hozzáállás azóta is meghatározó lett. A tankönyvek a kvantummechanikát inkább receptek halmazaként tanítják, nem mint egy mély valóságról szóló elméletet. Megvan a hullánfüggvény, megvan a Schrödinger egyenlet, aztán amikor mész, összeomlik a hullánfüggvény. De hogy mit jelent ez az egész, semmi szó róla. Csak számolj és ne kérdezz. A diákokat már korán leszoktatják arról, hogy zavarja őket a dolog. A ne okoskodj, csak számolj attitűd, amit gúnyosan csak úgy hívnak koppenhágai hozzáállás, odáig vezetett, hogy még az alapvető kérdések is tabuvá váltak. Mi az a mérés? Mitől valóságos egy esemény? Létezik-e a világ akkor is, ha nem nézzük? Ezek nem filozófiai köldöknézések, ezek a kérdések a fizika szívében dobognak. Mert ha nem tudjuk megmondani, hogy mikor és hogyan történik a kvantum összeomlás, akkor hogyan bízhatunk abban, hogy amit látunk, az valóban a világ képe? És itt jön a csavar. A kvantummechanika nem csak hogy működik, de az egyetlen dolog, ami nem része az egyenleteinek, az épp a mérés. A Schrödinger egyenlet folyamatos, sima és determinisztikus. Ha tudjuk a kezdeti hullánfüggvényt, minden további állapot kiszámolható. A mérés viszont hirtelen, ugrásszerű és valószínűségi, és semmi sincs az alapegyenletben, ami erre utalna. Mintha lenne egy robotunk, aki csodásan főz nekünk, de fogalmunk sincs, hogy hogyan választja ki a receptet. És amikor rákérdeznénk, a válasz csak ennyi. Csak fogadd el, hogy működik. Nos, ez nem elég, nem a Nettanár csatornán, mert tudományos szemmel nézve ez egy hiány. Egy rész a tudásban. Egy olyan rész, amely 100 éve ott tátong, és amit a legtöbben szőnyeg alá söpörnek. Sean Carroll joggal veti fel. Lehet, hogy eljött az idő, hogy újra komolyan vegyük ezt a rést. Nem díszlet, nem filozófiai játszótér, hanem maga a valóság mélyének kapuja. Hogy mit találunk ott? Talán egy újfajta valóságképet. Egy olyan világot, ahol nem a megfigyelő teremti meg a valóságot, hanem minden valóság egyszerre létezik.
De erről majd később. Most csak egy valamit vigyél magaddal. Az, hogy egy elmélet működik, nem jelenti azt, hogy értjük is. És amíg nem értjük, addig nem nyugodhatunk bele. Mert a világ ennél biztosan mélyebb. Mi a baj a tankönyvi kvantumelmélettel? Mi lenne, ha azt mondanám, amit az egyetemeken kvantummechanikaként tanítanak, az valójában egy kényelmi trükk, egyfajta hazugság a gyerekeknek. Egy működő receptkönyv, de nem a főzés valódi fizikája. Nos, pontosan erről van szó. És most ideje szétszedni. A hivatalos kvantummechanikát, amit a legtöbb fizikus megtanul és használ, gyakran nevezik tankönyvi kvantumelméletnek, vagy koppenhágai értelmezésnek. Lényegében ez azt mondja, számolj hullámfüggvényekkel, használd a Schrödinger egyenletet, majd amikor valaki megfigyel valamit, a hullámfüggvény összeomlik az adott mérési eredményre. Ennyi. Kérdés? Ne legyen. Gondolj bele, mit is jelent az, hogy megfigyelés? Ki vagy mi számít megfigyelőnek? Egy ember, egy kamera, egy macska, egy Geiger számláló. És mikor történik az összeomlás? Abban a pillanatban, amikor a részecske neki megy a detektornak? Vagy amikor a fizikus rápillant az eredményre? Netán csak akkor, amikor tudatosul benne. Ugye érzed, mennyire bizonytalan a dolog? Ez a problémakör az úgynevezett mérési probléma. A kvantummechanika szabályai két részre bomlanak. A determinista fejlődés, a Schrödinger egyenlet alapján a hullámfüggvény szépen fejlődik, minden részecske szuperpozícióban, szétfolytonosan. Aztán jön a hirtelen ugrás, a hullámfüggvény összeomlik egyetlen lehetőségre, amint megfigyelést végzünk. Ez a kettősség teljesen példátlan a fizikában. A klasszikus elméletek, mint Newton törvényei vagy a relativitás elmélet mindig ugyanazt a szabályt követik. Megfigyelés ide vagy oda. Ott nincs különvilág. A mérésnek a kvantumelmélet viszont mintha két arcot mutatna. Egyet, amikor senki sem néz, és egy másikat, amikor valaki figyel. Ez nem tudomány, ez teátrum. Vegyünk egy példát. Képzeld el, hogy van egy dobozod, benne egy elektron. Az elektron hullámfüggvénye azt mondja, 50% eséllyel itt van, 50% eséllyel ott. A Schrödinger egyenlet szerint ez az állapot teljesen rendben van. Az elektron valóban két helyen van egyszerre. De amikor megnézed, hirtelen csak az egyik helyen találod meg, és a tankönyv azt mondja, ekkora hullámfüggvény összeomlik, kizárva a másik lehetőséget. Igen ám, de ezt az összeomlást semmilyen egyenlet nem írja le. Nincs rá fizikai szabály, nincs időskála, nincs mechanizmus, csak egy szó, összeomlás. Ez olyan, mintha egy klasszikus mechanikai könyv azt írná, ha a labda kiesik a kezedből, valószínűséggel felugrik, de ha valaki nézi, akkor mindig leesik. Na ugye ez így elég gyanús. És akkor még nem is beszéltünk arról, mit jelent valójában az, hogy valami létezik, vagy nem létezik. A klasszikus világban, amit látunk, az ott van. A kvantumvilágban viszont minden lehetőség egyszerre van jelen, egészen addig, amíg rá nem nézünk. Ez a logika lehet, hogy jól működik a számításokban, de filozófiailag és fizikailag is instabil, mert nem mondja meg, mi számít mérésnek, és nem mondja meg, mi történik azokkal a lehetőségekkel, amik nem valósultak meg, megszűnnek, soha nem is léteztek, elpárolognak, mint egy álom. A tankönyvi kvantummechanika válasza, erről nem beszélünk, és ez nem vicc. Ráadásul a modern fizikusok többsége, talán mert így tanulta meg, talán mert nem akar filozófiai vitákba bonyolódni, ezzel a hozzáállással él együtt. Még akkor is, ha nyilvánvalóan nem kielégítő. Shankarol joggal írja, a kvantummechanika jelenlegi formája olyan, mint egy orákulum. Kérdezz tőle valamit, kapsz egy választ, de soha nem tudod meg, miért az a válasz. A tudomány, barátaim, nem az orákulumokban hisz.
Képzeld el, hogy lenne egy géped, ami mindig megmondja, merre dobj egy labdát, hogy beletalálj a kosárba. Használhatod sikerrel, de ha egyszer elromlik, fogalmad sem lesz, mi ment félre. Mert sosem értetted a mögöttes törvényt. Nos, ilyen a jelenlegi kvantummechanika is. Egy működő gép, de nem értjük a fogaskerekeit. A valódi tudomány célja nem csak a számolás, hanem a megértés, a miért keresése. Ha valami ennyire sikeres, és mégsem értjük, az nem megnyugtató, az kihívás. Egy felhívás a kíváncsi elméknek. És ha egyszer rájövünk, mi van a háttérben, lehet, hogy a valóság nem is omlik össze, csak szétválik. És az a másik lehetőség talán nem is tűnik el. De erről majd később. Egyelőre annyit mondhatunk, a tankönyvi kvantummechanika nem elég. Működik, de nem értjük. És ez egy tudományos vészjelzés. Létezik-e mérés, vagy csak illúzió? Ha senki sem figyel oda, akkor a hold is eltűnik. Ez nem csak egy filozófiai móka. Ez a kvantummechanika szívében lüktető kérdés. A modern fizika egyik legzavarba ejtőbb állítása ugyanis az, hogy amit mi mérésnek hívunk, az talán nem is létezik objektív értelemben. Csak mi hisszük, hogy történik valami különleges, miközben a valóság csak simán megy tovább. Képzeld el a következőt. Van egy elektronod, ami egy dobozban rejtőzik. Nem tudod pontosan, hol van, de a kvantumelmélet szerint valójában mindenhol van egy kicsit. Hullámként viselkedik. Aztán jön egy kamera, vagy te magad, és megpróbálod megnézni. A tankönyv szerint ekkor hirtelen összeomlik a hullámfüggvény, és az elektron eldönti, hol van. De mi van, ha ez a történet nem is igaz? Mi van, ha a mérés nem más, mint egy hétköznapi, sima kölcsönhatás? Csak mi csinálunk belőle misztikus aktust? Ez az, amit Sean Carroll és az ausztrál kvantummechanika, vagyis az Auster Quantum Mechanics, röviden AQM javasol. Szerintük a mérés nem különleges. Nincs varázslat, nincs összeomlás. Csak a Schrödinger egyenlet van, és minden, de minden, még mi magunk is, az szerint fejlődünk. Tehát amikor megnézed az elektront, valójában nem történik semmi különleges. Te és az elektron egyszerűen egymásba gabajodtok. Ez a gabajodás nem költői kép. Ez a kvantummechanika egyik legfurcsább, de legbiztosabb jelensége, az összefonódás. Ilyenkor két rendszer, például egy elektron és egy kamera, vagy akár egy elektron és te, olyan módon kapcsolódik össze, hogy többé nem lehet őket különállóként leírni. Az egész rendszer egyetlen közös hullámfüggvényben él tovább. Vegyük példának a következőt. Az elektron szuperpozícióban van. Lehet balra is, jobbra is. Te megnézed. Mi történik? A Schrödinger egyenlet szerint most már a közös rendszer, te és az elektron egy új szuperpozícióba kerül. Az egyik világban te azt látod, hogy balra volt, a másikban azt, hogy jobbra. De te, a megfigyelő, csak az egyiket éled meg, azt, amelyikbe a saját másolatot került. És most kapaszkodj, az AQM szerint ez a valóság. A világ nem választ egy lehetőséget. Mind megtörténik, csak szétválik a hullámfüggvény egyre több és több különböző világra, ahol minden lehetőség valóra válik. A mérés tehát nem összeomlás, hanem szétválás. Az univerzum egyre gazdagabbá válik minden egyes kvantuminterakciónál. Miért hisszük mégis azt, hogy valami összeomlott? Mert az egyik világban találjuk magunkat. A mi tudatunk, a saját énünk, csak egy ága ennek a hatalmas, elágazó valóságnak, olyan, mint amikor az álmaidban sokféle történet zajlik, de te csak egyet élsz át. A többit nem törlöd, csak épp nem te vagy bennük. Ugyanezt történik kvantumszinten, csak most nem álomról, hanem a valóságról van szó. Ez az elgondolás megdöbbentő, de logikusan következik abból, ha komolyan vesszük a kvantummechanika két egyszerű alapelvét. A világot egy hullámfüggvény írja le. Ez a hullámfüggvény mindig, kivétel nélkül a Schrödinger egyenlet szerint fejlődik. Nincs kivétel, nincs külön mérési szabály, nincs összeomlás. Minden csak a jó öreg determinisztikus fejlődés.
És ez bizony azt jelenti, hogy a mérés nem valami különleges esemény, csak egy természetes fizikai folyamat, olyan, mint a gravitáció vagy a fénytörés. Mi tehát a mérés? Egy illúzió? Inkább egy félreértés. Úgy hisszük, hogy a világ egyet választott, de valójában csak mi ébredtünk fel az egyik lehetőségben, a többi pedig ugyanúgy lélegzik, fejlődik, csak épp nem mi vagyunk bennük. Lehet ezt misztikusnak nevezni, de a valóság néha tényleg furcsább, mint amit az elme elfogadni képes. Ami fontos, az AQM nem akar extrákat hozzáadni a kvantumelmélethez. Nem tákol hozzá rejtett változókat. Nem gyárt összeomlásmechanizmust, csak egyetlen dologra kér. Vegyük komolyan azt, amit az egyenletek mondanak. És ha ezt megtesszük, akkor a világ már nem egyetlen folyamatos történet, hanem egy fához hasonlít, amely minden pillanatban új ágakat hajt. Minden lehetőség megtörténik, és minden megfigyelő, minden döntés, minden mérés csak újabb elágazás. A mérés tehát nem az, amit hittünk. Nem is történik igazán, hanem vagyunk benne, részesei vagyunk annak, ahogy a világegyetem önmagát széttöredezi a lehetőségek mentén. Hogy ez mit jelent ránk nézve? Azt, hogy minden, amit teszünk, nem csak hogy hatással van a jövőre, de talán sokféle jövőt hoz létre. És ezzel újra eljutunk oda, ahol a tudomány átér egy másik dimenzióba, a filozófiához. Vajon akkor most hány másik én létezik? És ha ők is valódiak, akkor mit jelent az, hogy én vagyok én? Erre még visszatérünk. Egyelőre viszont csak annyit. A mérés úgy tűnik, nem egy pillanat, hanem egy világválasztás, vagy inkább világosztódás. Mit állít az Everett-féle sokvilág elmélet? Ha egy kvantumrészecske több helyen lehet egyszerre, miért ne lehetne az egész világegyetem is több állapotban egy időben? Ez nem science fiction. Ez maga a tudomány egyik legmerészebb, de legkoherensebb elmélete, a Hugh Everett nevéhez fűződő sokvilágértelmezés. Ez az elmélet azt állítja, amikor egy kvantumrendszer szuperpozícióban van, vagyis egyszerre több lehetséges állapotban létezik, és kölcsönhatásba lép valami mással, például egy mérőeszközzel, akkor nem összeomlik, hanem szétválik. Minden lehetséges kimenetel külön világban valósul meg, és ezek a világok ugyanolyan valóságosak, mint a miénk, csak mi már nem vagyunk kapcsolatban a többivel. De hogyan jutunk el idáig? Kezdjünk azzal, hogy az Everett-féle elmélet semmilyen új szabályt nem vezet be. Nincs összeomlás, nincs megfigyelésközpontúság, nincs kivétel a kvantumvilág folyamataira. Egyetlen dolog van, a hullámfüggvény és annak folyamatos, determinisztikus fejlődése a Schrödinger egyenlet szerint. Minden más, az összeomlás, a valószínűségek, a szubjektív élmények ebből a tiszta formalizmusból vezethető le. Ami forradalmi ebben, az nem maga a matematika, hanem az ontológiai bátorság. Az Everett-féle megközelítés ugyanis nem próbálja elkenni a szuperpozíciók következményeit. Nem mondja azt, hogy csak látszólag vannak több helyen a részecskék. Nem próbálja eltüntetni a nem megfigyelt állapotokat. Azt mondja, mind megtörténnek, valóban. A világegyetem, amikor például egy elektron helyzete két lehetőségre bomlik, nem választ, hanem ketté válik. Egy klasszikus példával élve, ha egy dobozban egy macska egy kvantumfolyamat eredményeként vagy él, vagy halott, akkor a sok világ szerint mindkét eset valósággá válik. Egyik világban él a macska, a másikban nem. És te, mint megfigyelő, szintén ketté válódsz. Az egyik te az élő macskát látja, a másik az elpusztultat. Ez nem metafora, nem kép, ez szó szerinti állítás a valóságról. És itt jön a fordulat. Az Everett-féle elmélet nem úgy született, hogy valaki hozzáadta volna a világok sokaságát a kvantummechanikához. Ellenkezőleg, épp az a lényege, hogy semmit nem ad hozzá. Egyszerűen csak komolyan veszi a meglévő formalizmust. Ha egy hullámfüggvény több lehetséges kimenetelt ír le,
és ezek egyre inkább elszakadnak egymástól, akkor miért gondolnánk, hogy csak az egyik valóságos? A többi vajon hova tűnik? A legtöbb értelmezés itt húz egy mesterséges vonalat, és azt mondja, na itt történik a mérés, itt omlik össze a hullámfüggvény. De ez a vonal önkényes. Miért pont ott? Miért nem korábban, vagy később? És főleg, hogyan működik ez az összeomlás fizikailag? Semmilyen más elméletben nincs hasonló kivétel a törvények alól. Az Everett-féle sokvilágelmélet viszont egyszerűen csak elfogadja, hogy a hullámfüggvény minden lehetőséget leír. És ezeket a lehetőségeket a valóság is megvalósítja. Így jön létre a világok elágazása. Nem robbanás, nem szétválás az űrben, nem párhuzamos dimenziók, hanem kvantumállapotok, amelyek egymástól függetlenné válnak. És pontosan ez történik akkor, amikor például te megnézed az elektront. Az egyik világban az elektron balra volt, a másikban jobbra. Te az egyik élményben éled tovább magad, de a másik verziód is ugyanúgy létezik, csak más állapotban. Ijesztő? Talán. De gondolj bele, ha egyszer ez az elmélet tudja egyedül koherensen leírni, mi történik a kvantumvilágban mindenféle külön szabály nélkül, akkor talán nem is olyan ijesztő, hanem felszabadító. Az Everett-féle sokvilág értelmezés tehát nem hit kérdése, nem egy elvont filozófiai konstrukció. Ez egy logikus következmény abból, ha elfogadjuk, hogy a kvantummechanika szabályai univerzálisak, és nincs különbség atom és ember, részecske és gondolat között. Minden ugyanazokat a törvényeket követi, és ezzel együtt jár az is, hogy amit énnek hiszünk, az valójában nem egyetlen szál, hanem egy kvantumág, egy vékony kis levél a valóságfán. A többi ág nem kevésbé valódi, csak épp nem te éled őket. Vagyis nem az a kérdés, léteznek-e más világok, hanem az, hogy készek vagyunk-e elfogadni, hogy mi csak egy vagyunk azok közül. És ez, barátom, nem kevesebb, mint egy új valóságkép kezdete. Egy világ, amely nem választ, hanem mindent megenged. Mert a kvantumvilág nem kérdez, csak szétágazik. Valóban léteznek más világok? Ez itt már nem költői kérdés, nem metafora, nem science fiction. A kvantummechanika legtisztább értelmezése szerint azok a bizonyos másik világok tényleg ott vannak. Nem máshol, nem a szomszédban, hanem itt, ugyanabban a télidőben, csak egy másik kvantumállapotban. Mint két rádióadó, amelyek ugyanazon frekvencián nem zavarják egymást, mert más műsort sugároznak. De tényleg valóságosak? Vagy csak egy matematikai kényelmi eszközről van szó? Itt jön a döntő különbség. Az Everett-féle sokvilág értelmezés nem feltételezi a világokat, hanem azt állítja, hogy azok a Schrödinger egyenlet következményei. Vagyis ha elfogadjuk, hogy minden kvantumrendszer hullámfüggvénye determinisztikusan fejlődik, és soha nem omlik össze, akkor egyszerűen nincs más lehetőség. A valóság nem válik el a matematika szövésétől, hanem egyé válik vele. Képzeld el, hogy egy mérési folyamat során a világegyetem hullámfüggvénye két jól elkülönülő állapotra bomlik. Az egyikben az elektron balra megy, a másikban jobbra. Mivel minden kölcsönhatás összefúnódást hoz létre, nem csak az elektron, hanem a detektor, a mérőberendezés, a fizikus, sőt maga az észlelő tudat is része lesz a szuperpozíciónak. Az egyik ágon az énem a balra menő elektront észleli, a másikon a jobbra menőt, de egyik ág sem álom, egyik sem kevésbé valóságos. A sok világ tehát nem azt mondja, hogy van egy igazi világ és sok fantom. Azt mondja, minden kvantumág egy ugyanolyan valóságos világ, mint az, amit mi épp megtapasztalunk. A valóságosság nem kiváltság, nem jutalom, nem morális érték, hanem egyszerűen csak jelenlét a hullámfüggvény struktúrájában. Ez elsőre felfoghatatlanul soknak tűnik. Mennyi világ van? Végtelen? És ezek mind léteznek? A válasz igen, de csak annyi világot kell elfogadnunk, ahány szétválás történik. A hullámfüggvény nem végtelenül sok klasszikus univerzumot tartalmaz,
hanem egyetlen komplex szerkezetet, amely különböző részei között nincs többé kölcsönhatás. Ezek a részek nem tudnak egymásról. Olyan, mintha külön világok lennének, és számunkra azok is. De mit jelent ez az énünkre nézve? Ha minden lehetőség megtörténik, akkor hol vagyok én? Ki vagyok én a sok közül? Ez az egyik legnehezebb filozófiai kérdés, amit a sok világ értelmezés felvet. Mert ha az én is csak egy állapot az agy kvantum konfigurációi közül, akkor minden világban van egy másik én. De ezek nem ugyanazok, csak egy közös előtt pillanatnyi folytatásai. Olyan ez, mint amikor ketté válik egy faág. Mindkét ág jogosan mondhatja, én vagyok az igazi, és egyik sem téved. Tehát az én a sok világban nem abszolút entitás, hanem kvantumszál, egy ág, amely követi a saját történéseit, miközben a többi ág párhuzamosan halad a maga útján. Soha nem találkozunk velük, soha nem tudjuk őket elérni, de a létezésük ettől még tény. Sokan itt hátrahőkölnek, mert az, hogy létezik egy másik világ, ahol te másképp döntöttél, máshova mentél, más embert szerettél, kényelmetlen. Ez már nem elméleti fizika, ez egzisztenciális robbanás. A felelősségünk hirtelen végtelenné válik, hiszen minden lehetséges döntés megtörtént valahol. De vigyázz, ebből nem következik, hogy a döntéseidnek nincs jelentősége. Épp ellenkezőleg. Ez a világ, amiben most vagy, attól különleges, hogy épp ezt éled meg. Az összes többi világban is van egy te, de nem ez vagy. A te felelősséged ebben az ágon van, és pont ez az, ami értelmet ad a döntéseidnek. Nem azért számítanak, mert kizárnak más lehetőségeket, hanem mert ez az a valóság, amit te tapasztalsz. Visszatérve a tudományhoz. A sok világelmélet olyan rendkívüli módon egységes és koherens, hogy még a valószínűségi kérdéseket is képes megmagyarázni. Míg a klasszikus kvantummechanika kénytelen bevezetni a valószínűséget egy külön szabályként, addig az Everett-féle rendszerből levezethető, hogyan érzékeljük a valószínűségeket a sokágú világokban. De erről majd később részletesen beszélünk. Most csak egy valamit érdemes megjegyezni. A kérdés nem az, hogy vannak-e más világok. A kérdés az, hogy elfogadjuk-e, hogy a világ, amelyben élünk, csak egy része a teljes valóságnak. És ez nem ijesztő, ez csodálatos. Mert azt jelenti, a valóság nagyobb, mint amit látunk. Mélyebb, gazdagabb, sokszínűbb. És mi ennek az univerzális kvantumfának vagyunk az egyik ága. A kérdés csak az, mit kezdünk ezzel az ággal, amire kerültünk? Mi a dekoherencia, és miért nem látjuk a többi világot? Ha a világ minden egyes kvantumdöntésnél elágazik, miért nem vesszük észre? Hol vannak azok a másik világok, ahol másképp döntöttünk, más eredmény született, más történelem zajlik? Hiszen ha minden lehetőség tényleg megtörténik, az egész életünk egy multiverzummá válik. De akkor miért nem látjuk a többi változatot? A válasz egy látszólag szerény fogalom mögött rejtőzik, dekoherencia. Ez a modern kvantumfizika egyik legnagyobb trükkje. Nem valami mágikus dolog, hanem egy sima, természetes, fizikailag leírható folyamat, amely megmagyarázza, hogyan válik a kvantumvilág a klasszikus megfigyelő számára egyvalóságúnak tűnővé. Képzeld el a hullámfüggvényt, mint egy zongora hurrezgését. Amikor nincs semmi körülötte, a hullám szabadon oszcillál. Minden lehetőség, minden kvantumállapot benne van. De amikor kapcsolatba lép a külvilággal, például egy mérőműszerrel, egy emberrel, vagy akár egy levegőmolekulával, ezek az összetevők elkezdenek összegabajodni egymással. Ez az összefonódás, és ezáltal az egész rendszer, például egy részecske, plusz detektor, plusz levegő, plusz te, egy bonyolultabb, közös hullámfüggvénybe rendeződik. A dekoherencia ezeknek az összefonódásoknak a következménye. Lassan, vagy épp elképesztően gyorsan, a különböző lehetőségek, azaz a különböző világok elkezdik zavarni egymást, majd végül teljesen kizárják egymást a tapasztalatból.
a kvantuminterferenciának, amely lehetővé tenni, hogy visszataláljunk egy másik világba, nyomavész. Olyan ez, mint amikor egy suttogást elveszítünk a viharban. Fizikailag ott van, de a környezet zaja elnyomja. Egy példával élve, ha egy elektron két helyen lehet egyszerre, és közben kölcsönhatásba lép mondjuk egy fotonnal vagy egy atommal, akkor ezek is belekeverednek a szuperpozícióba. Egyre több és több részecske kapcsolódik az állapothoz, és a világ elágazik. Ez a dekoherencia nem törli ki a másik lehetőségeket, csak azt írja el, hogy azok soha többé nem tudnak egymással interferálni, egymásra hatni. Ez a szétválás olyan tökéletes, hogy gyakorlatilag lehetetlenné válik bármilyen kapcsolat a különböző kvantumágak között. És itt jön a csavar. Ettől kezdve úgy tűnik, mintha az egyik lehetőség valóban megtörtént volna, a másik meg soha nem is létezett. Ez az illúzió az, amit mi mérésnek nevezünk. Valójában semmi nem omlott össze. Csak a dekoherencia leválasztotta a világokat egymásról, olyan hatékonyan, hogy többé nem észlelhetik egymást. A dekoherencia tehát egy brutálisan gyors folyamat. Egyetlen foton, egyetlen molekula is elég lehet hozzá. Gondolj csak bele, ha egy részecske egy méréstől számítva néhány nanoszekundum alatt már több trilliónyi környezeti részecskével kölcsönhatásba lépett, akkor a szuperpozíciókból egy szinte végtelen mennyiségű szétágazás keletkezik, amelyet azonnal függetlenné válnak. Mint amikor egy vízcsepp becsapódik a porba, és egyetlen pillanat alatt milliónyi apró pirirányba szóródik szét, visszafordíthatatlanul. Miért nem tudunk átmenni más világokba? Mert nincs közös kvantumkapcsolat. A hullámfüggvények külön ágra kerültek. Nincs többi interferencia. És mivel az észleléshez kvantumkoherencia kellene, ami hiányzik, ezért az egyik világ lakója soha nem észlelheti a másikat. De ez nem jelenti azt, hogy a másik világ nem létezik, csak azt, hogy a valóság szödete nem enged kapcsolatot közöttük. A dekoherencia nem törlés, hanem kvantumszétválasztás. És ez meg is válaszolja a kérdést, miért nem látjuk a másik világokat? Mert a kvantummechanika pont így működik. A világ nem kiválaszt, hanem leválaszt. Nem dönt, hanem kizárja a visszacsatolást. Ez a folyamat adja meg azt az illúziót, amit egy valóságként élünk meg. A kvantumvilág mindig sokirányú, csak mi élünk benne úgy, mintha egy irányba haladna. Vagyis a többi világ nem messze van, nem máshol, csak nem veled. És ez épp elég ahhoz, hogy soha ne érezd őket. De ha egyszer megértjük ezt, akkor talán elkezdjük másképp nézni a saját világunkat is. Mert ez az egy valóság nem az egyetlen, hanem csak az egyik, és mégis a tiéd, és ettől lesz különleges. Honnan jönnek a valószínűségek, ha minden megtörténik? Ha a sokvilág elmélet szerint minden lehetséges esemény valóra válik, akkor mi értelme van a valószínűségeknek? Minek jósolgatni, ha úgyis minden megtörténik? Mi értelme azt mondani, hogy egy dobókockával 6-ból egyszer 6-os dobsz, ha a kvantummechanika szerint minden dobás kimenetele valósággá válik, csak épp más-más világban? Ez az egyik legsúlyosabb kérdés, amit a sokvilág elmélet kapcsán felszoktak tenni. Jogosan. Mert elsőre úgy tűnik, hogy ha nincs véletlen, csak elágazás, akkor a valószínűség is elveszti az értelmét. De a válasz, mint oly sokszor, nem az, hogy nincs értelme, hanem az, hogy rosszul kérdeztük. A valószínűség ugyanis nem feltétlenül a világegyetem tulajdonsága, lehet, hogy csak az észlelő szubjektumé. Gondolj bele, ha megmérsz egy kvantumrendszert, és a mérés előtt tudod, hogy két lehetőség van, mondjuk 50% az egyik, 50 a másik, akkor neked, mint megfigyelőnek mégiscsak valamelyik történik meg. Azaz a saját élményed szintjén van értelme a valószínűségnek. A sokvilág elmélet ezt így látja. A világegyetem elágazik minden lehetséges módon, de te, mint tudat, csak az egyik ágon haladsz tovább. A valószínűség tehát nem a fizikai világ tétje,
hanem a te jövőbeli másolataid közötti arány. Az, hogy mekkora eséllyel látod majd magad egy adott kimenetelben, attól függ, hogy hány és milyen súlyú világban szerepel a tudatod. Itt lép be a kvantummechanika egyik kulcsfogalma, a Born-szabály. Ez azt mondja, hogy egy adott kimenetel esélye arányos a hullámfüggvény négyzetének abszolút értékével, magyarul az amplitúdó négyzete. Ez nem tűnik elsőre túl mélynek, de az Everett-féle értelmezés szerint ez az, ami meghatározza, hogy mennyi személyes jelenléted lesz az egyik vagy másik világban. Sean Carroll úgy fogalmaz, nem arról van szó, hogy egy világ megmarad, a többi meg elvész. Mindegyik megmarad, de a te észlelésed nem egyforma arányban oszlik el közöttük. Van, ahol a másolatod nagyobb kvantumsúlyt képvisel, van, ahol kisebbet. Minél nagyobb a hullámfüggvény amplitúdója egy kimenetelnél, annál több én részecske kerül abba a világba. Vagy ha úgy tetszik, annál többféleképp tapasztalod meg azt a világot. Ez a gondolat elsőre furcsa, mert a klasszikus valószínűségnél mindig van egy ismeretlenség. Vagy ez lesz, vagy az, majd kiderül. A sok világban viszont minden kiderül. Mindegyik ág megtörténik. A véletlen itt nem azt jelenti, hogy az univerzum kockát vetett, hanem azt, hogy te nem tudhatod előre, melyik másolatodban ébredsz fel. És itt jön a kvantumpszichológia, a valószínűség a tudat áramlásának iránypreferenciája. Olyan, mintha a tapasztalatod egy hullám lenne, és a magasabb amplitúdójú világok erősebben vonzanák a tudatodat. Nem mágikusan, hanem azért, mert a dekoherencia és a hullámfüggvény szerkezete így hozza. Ez nem filozófiai spekuláció. Matematikai modellek mutatják, hogy ha az ember úgy fogja fel a saját tapasztalatait, mint egy kvantumrendszer részeit, akkor a szubjektív valószínűség pontosan úgy viselkedik, mint a Born-szabály szerinti objektív valószínűség. A paradoxon tehát csak addig létezik, amíg nem választjuk el az univerzum teljes állapotát az észlelő szemszögétől. A valószínűségek tehát nem tűnnek el a sok világ elméletben. Csak áthelyeződnek. A kérdés nem az, hogy mi fog történni, hanem te melyik változatot fogod megtapasztalni, és mennyi kvantumsúlya lesz a tapasztalatodnak. Ez olyan, mint egy sokszereplős darab, ahol minden színész minden lehetséges változatban szerepel, de a néző csak egy előadást lát. A többi is lemegy, csak más nézőknek, és mind valódi. Így válik érthetővé a sokvilág értelmezés egyik legszebb paradoxona: ha minden megtörténik, akkor is van értelme remélni. Akkor is van értelme dönteni. Mert a jövőd, bármennyi lehetséges is, valahol mindig a te választásodból indul ki. És a világ, amit tapasztalsz, az a kvantumrealitás egyik árnyalata, de az a te színed. Hogyan jön létre a tér és az idő a kvantumvilágból? Ez már nem csak a részecskék tánca, ez maga a valóság váza. A kérdés, vajon a tér és az idő, amik számunkra olyan magától értetődőnek tűnnek, mint a levegő, valóban léteznek? Vagy csak illúziók, amelyek mélyebb, kvantumos szerkezetből bukkannak elő? A klasszikus fizika szerint a téridő a színpad, ahol a fizika játszódik. Newton számára a tér egy végtelen üres doboz, az idő pedig egy egyenletesen ketyegő óra. Mindkettő független attól, hogy mi van bennük. Einstein ezt finomította. A téridő már nem rideg háttér, hanem hajlítható, alakítható szövet, amit az energia és a tömeg befolyásol. De még mindig ott volt adottként, alapnak, színpadnak. A kvantummechanika viszont teljesen más úton jár. Itt nincs előre megadott színpad, csak a szereplők vannak. És most jön a forradalmi gondolat. Lehet, hogy a tér és az idő maguk is csak a szereplők közti kapcsolatok következményei. Vagyis nem eleve adottak, hanem keletkeznek. Ez az, amit úgy nevezünk emergens téridő. De mit is jelent ez pontosan? Kezdjük a kvantumállapotokkal. Minden fizikai rendszer, akár egy elektron, akár egy galaxis,
leírható egy kvantumállapottal, egy hullámszidvénnyel. Ezek az állapotok nem élnek egy térben, hanem önmagukban léteznek. A tér, amit érzékelünk, csak akkor kezd értelmet nyerni, amikor összefüggések, mintázatok, összefonódások alakulnak ki a kvantumállapotok között. A modern fizika szerint a téridő nem elsődleges fogalom. Sokkal inkább olyan, mint a hullám a vízen. Nem egy valami, hanem egy viselkedés minta. És a víz ebben az analógiában a kvantum összefonódás. Sean Carroll és más elméleti fizikusok szerint a tér és idő, amit tapasztalunk, abból születik, hogy a világegyetem különböző részei részlegesen össze vannak fonódva. Nem teljesen külön, hanem épp annyira, hogy lokalitás alakuljon ki. Azaz, hogy legyen értelme azt mondani, hogy ez itt van, amaz ott van. És ezek közt van távolság. A kvantum összefonódás tehát nem csak egy furcsa jelenség két részecske között, hanem maga az építőelem, amelyből a tér megszületik. A kutatások szerint, ha elég sok kvantumrendszert fonunk össze a megfelelő módon, akkor az emergens tulajdonságok pontosan azok lesznek, mint amit mi térnek és időnek nevezünk. Ez az elgondolás egyre népszerűbb az utóbbi évtizedben, különösen a holografikus elv és az ADS-CFT megfeleltetés fényében. Ezek olyan elméleti struktúrák, ahol egy magasabb dimenziós téridő viselkedése tökéletesen leírható egy alacsonyabb dimenziós kvantumelmélettel, amelyben nincs téridő. Igen, jól hallottad, a téridő nem része az alacsonyabb dimenziós világnak, mégis az ottani kvantumösszefüggésekből emergál egy fenti téridő. Ez olyan, mintha egy kétdimenziós filmet néznél, és abból tökéletesen rekonstruálnád a háromdimenziós világot. Csak épp itt nem illúzióról, hanem fizikai egyenletekről van szó. A téridő tehát nem az univerzum alapja, hanem a kvantuminformációk szerveződésének eredménye. És mi a helyzet az idővel? Nos, az idő még trükkösebb. A kvantummechanika alapvető törvényei időszimmetrikusak. Visszafele is lejátszhatóak. A Schrödinger egyenlet nem mondja meg, hogy merre van az előre. Akkor miért érzékeljük az időt irányítottként? Miért van múlt és jövő? A válasz itt is a dekoherenciában és az információ szerkezetben rejlik. Az idő irányát nem a fizika írja elő, hanem az, hogy hogyan veszítjük el az információt az egyik irányban. A múlt mindig koherensebb, strukturáltabb, a jövő felé haladva az információ szétoszlik, dekoherálódik. Az idő tehát nem nyíl, amit valaki ránk szegezett, hanem egy következmény, egy irány, amelyet az entrópia és a kvantum összefonódás mutat. És igen, mindez azt jelenti, a tér és az idő, amit olyan magától értetődőnek veszünk, talán csak optikai csalódás. Egy makroszkopikus illúzió, amit kvantuminterakciók milliárdjai keltenek. Mint egy 3D-s film, nincs valódi mélység, csak egy jól megszerkesztett kép. De ez a kép valóságos számunkra, mert ebben élünk, ebben szeretünk, emlékezünk, gondolkodunk. Még ha csak emergens is, ettől még a valóságunk alapja. És ha a tér és idő valóban emergens, akkor az is lehet, hogy a gravitáció, a tér görbülete, a fekete lyukak és az egész kozmikus dráma mind csak a kvantum összefonódás táncának egy árnyéka. De erről majd bővebben legközelebb. Most csak gondolj bele, lehet, hogy a világ, amit látsz, a tér, amiben mozogsz, az idő, amiben öregszel, nem a végső szint, hanem csak egy lenyűgözően finomra hangolt kvantumrezgés. Egy illúzió, amit a valóság mélyebb szerkezete vetít az elmédbe. Lehetséges-e, hogy a gravitáció a kvantum összefonódásból fakad? Ha azt hitted, hogy a gravitáció unalmas, mert csak az almák esését magyarázza, akkor kapaszkodj meg. Lehet, hogy az univerzum egyik legmisztikusabb erőtere nem más, mint kvantuminformáció. Vagyis amit mi térgörbületként érzékelünk,
az valójában az összefonódott kvantumállapotok geometriai következménye. Ez nem sci-fi. Ez a modern elméleti fizika egyik legforróbb kutatási területe. A kérdés, a gravitáció lehet, hogy nem is valódi erő, hanem emergens jelenség. Mint a hőmérséklet, amely nem egy önálló dolog, hanem a részecskék rendezetlen mozgásának statisztikai eredője. Einstein óta tudjuk, hogy a gravitáció nem húzás vagy nyomás, hanem a téridő hajlása. A tömeg és energia meghajlítja a teret, ebben a görbült térben pedig az objektumok egyenesen mozognak. Csak éppen mi ezt görbepályának látjuk. A gravitáció tehát geometrikus. De mi van, ha maga a görbület is csak illúzió? Több elmélet is azt állítja, hogy amit téridőként és gravitációként tapasztalunk, az valójában az alatta lévő kvantuminformáció összefonódási mintázatából származik. Vagyis a gravitáció az összefonódás geometriája. Ez az elgondolás az ADCP-CFT megfeleltetés néven futó elméleti áttörésből származik. Ez kimondja, bizonyos kvantumelméletek, amelyeket egy határfelületen, például egy téridejű peremen értelmezünk, teljesen megfeleltethetők egy gravitációs elméletnek, ami a belső térben játszódik le. Magyarán a peremen futó kvantummechanika megteremti a belső téridőt, a gravitációval együtt. Az egyik legizgalmasabb kutatási eredmény, ha két régió kvantumállapotai erősen össze vannak fonódva, akkor azok között térbeli kapcsolat, úgymond híd alakul ki. Minél erősebb az összefonódás, annál közelebb vannak a térben. Ha nincs összefonódás, akkor nincs is kapcsolat. Nincs út, nincs tér. Az összefonódás tehát maga generálja a teret. És ez még nem minden. Kutatók, köztük Mark van Ramsdonk és Sean Carroll arra mutatnak rá, hogy ha bizonyos kvantumrendszerek összefonódása változik, az megegyezik azzal, amit mi téridőgörbülésként, vagyis gravitációként érzékelünk. Vagyis ha megváltoztatjuk az összefonódás mintázatát, akkor a téridő is deformálódik. Ez egyszerre lenyűgöző és hátborzongató. Az jelenti, hogy a gravitáció nem egy valódi, elsődleges dolog, hanem egy kvantuminformációs következmény. A világ geometriai szerkezete nem adott, hanem következmény, dinamikus, információfüggő. Az is lehetséges, hogy a fekete lyukak nem misztikus, végtelen sűrűségű pontrendszerek, hanem információs csomópontok, ahol az összefonódás koncentrálódik. A fekete lyuk információs paradoxon, amely évtizedekig borzolta a fizikusok idegeit, szintén oldódni látszik, ha elfogadjuk. A kvantum összefonódás többet mond el a valóságról, mint a klasszikus téridő. És mi a gravitációs hullám ebben az értelmezésben? Lehet, hogy csak az információs mintázat ingadozása? Kvantumhullám a háttér nélküli világegyetemben? Ez a szemlélet mindent újraír. A világ működésének legalapvetőbb gondolatait. Azt üzeni, ha látni akarod, mi tartja össze a világot, ne a térre vagy az erőkre figyelj, hanem az információra. Arra, hogyan fonódnak össze a dolgok. Mert lehet, hogy az összefonódás maga a valóság szövete. Hihetetlen, igaz, de mégis. Minden új elmélet, minden új matematikai eredmény azt sugallja, a gravitáció nem egy titokzatos hatodik elem, hanem egy következmény, egy hologram a mély kvantuminformáció tengerén. És ha ez igaz, akkor végső soron nem a tér hajlik meg a tömeg alatt, hanem az információ rendezi át önmagát. Miért számít mindez? A kvantumvilág filozófiája és tétje. Miért kell egyáltalán ennyit foglalkoznunk azzal, hogy a kvantummechanika mit mond valójában? Hiszen működik, mint a svájci óra. 1927 óta jósol, számol, irányítja a technológiát. Hozzájárult a lézerhez, a szilárdtest fizikához, a magfúzióhoz és a kvantumszámítógépekhez. Akkor miért ne hagyjuk rá? Miért nem elég, ha csak használjuk? A válasz egyszerre emberi, tudományos és filozófiai, mert meg akarjuk érteni a világot. Nem csak azt akarjuk tudni, mit látunk, azt is tudni akarjuk miért.
A tudomány nem pusztán praktikum, nem csavarhúzó, hanem térkép. Ha a térkép torz, az irányunk is eltévedhet. A kvantummechanika értelmezése nem pusztán filozófiai játék. Az, hogy milyen ontológiai álláspontot foglalunk el, például azt, hogy a világ minden pillanatban elágazik más és más világokba, hatással van arra, hogy hogyan gondolkodunk a valóságról, az időről, az okságról és az identitásról. Azt is befolyásolja, hogyan értelmezzük a szabad akaratot, a megfigyelőt, sőt önmagunkat. Mert gondolj csak bele, ha az Everett-féle értelmezés igaz, akkor minden döntésed, amit valaha meghoztál, és amit most éppen halogatsz, valamilyen másik világban máshogy történt. Ott más valaki lettél. Ott kimondtad azt, ami itt nem mertél. Ott elküldted az e-mailt. Ott nemet mondtál, vagy épp igent. Ez nem fura fizika. Ez egy radikális világkép. Azt üzeni, te nem vagy egyetlen változat, hanem a kvantumvilág sokrétű lehetségességének egyik megtestesülése. Ez pedig felvet egy mélyebb kérdést is. Mi a valóság? Ha mindez igaz, akkor a valóság nem egy kőbevésett pálya, hanem egy valószínűségi amplitúdók szuperszámítása. Egy folytonos, koherens kvantumtánc, ahol minden lehetséges út rezeg, egymásba hajlik, majd dekoherenciával szétnyílik, mint egy kozmikus virág. A valóság tehát nem valami, amit látunk, hanem valami, amivé málunk. Nem a világ van ott kint, hanem az elme és a világ együttes kvantum folyamat. A megfigyelő és a megfigyelt nem különálló, egyek. Egy hullám egy kvantumtér végtelen szövetében. A kvantummechanika értelmezése tehát nem luxus, nem is tudományos hobbi, hanem a világ végső értelmének kutatása, és ez bizony filozófia is. Nem véletlen, hogy Sean Carroll nem csak fizikus, hanem modernkori gondolkodó, mert a jó fizikus nem csak számol, kérdez is, és a kérdések néha mélyebbek, mint a válaszok. Talán sosem tudjuk meg, hogy a sok világ igaz-e, vagy hogy a tér valóban kvantum összefonódásból születik-e. De az út, amit bejárunk közben, az a tudomány valódi lényege, a nyughatatlan kíváncsiság, a merészség, hogy tovább kérdez, amikor mindenki más már beérte azzal, hogy jó ez így. Ezért szánít, mert nem a biztos válaszokért tanulunk, hanem a bizonytalanság felfedezéséért, mert ott kezdődik az igazi tudás, ahol merünk szembenézni a mélységekkel. Valahol mélyen, elrejtve, van valami, something deeply hidden, és mi emberek már az ősidők óta meg akarjuk találni. Köszönöm, hogy ma is velem voltál, és enyhít elmélyültünk a kvantumvilág legizgalmasabb kérdéseiben. Ha úgy érzed, van, ami megmozdult benned, akár egy kérdés, akár egy új gondolat formájában, ne tartsd magadban. Írd meg kommentben, mit gondolsz erről az egészről, a sok világelméletről, a valóság természetéről, vagy bármiről, ami elindított benned egy gondolatispirált. Szeretek veletek beszélgetni, mert a legjobb kérdések mindig a kommentekben születnek. Ha támogatnád a munkámat, csatlakozhatsz a csatorna tagokhoz is. Így nem csak a tartalmat segíted, hanem extra tartalmakhoz is hozzáférsz majd. És ha még nem tetted meg, iratkozz fel, nyomd meg azt a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő nagy kalandról, mert a tudomány végtelen, és mindig van hova tovább. Nézz körül a többi videó között is. Van még bőven érdekesség, amit érdemes felfedezni. Időről, térről, tudatról, világegyetemről. Ki tudja, melyik lesz az, ami újra és újra visszahoz majd. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.